Terike napküzis képzésre jött hozzánk. Ugye a gazdája az elmondta, hogy az a problémája, hogy a terike az megtámad minden kutyát kint az utcán, a futtatónál, a patakparton, a helikopter leszálló pályától kezdve bárhol. Hát amikor átvettem ezt a kutyát, akkor már láttam, hogy azért nem lesz ebből egy ilyen nagyon nagy terminátor. Hihetetlen gyorsan váltott. Hát most berakjuk ide a csapatba, jó nagy kutyákat készítettünk neki, hogy jól megterheljük az idegrendszerét. Kíváncsi vagyok, hogy kinek fog nekiugrani, de én úgy gondolom, hogy senkinek. De hát nem vagyok jós, úgyhogy a lábjába véve tévedhetek. De meglátjuk majd mindjárt, hogy mi a helyzet. Na gyere, Terikém, befele. Mindjárt el is lepik őt a pirányák. Az új húst megnézik. Na, fejezzük ezt be. Na gyere, Teri, menjünk befele. Tehát semmi agresszivitás nem mutat a kutya. Még azt sem mondanám, hogy olyan nagyon-nagyon bizonytalan lenne. Ugye van vele, azt hiszem, azt mondta a gazda, hogy van vele egy másik kutya, akivel együtt él. Úgyhogy általában, hogyha ilyen hirtelen változás van, na, eszeteknél vagytok már. Hirtelen változás van a kutya viselkedésébe, általában az akkor szokott lenni, hogyha... Na! Hogyha a gazdának a készülékében van a hiba. Na, hagyjad már! Azért éreznek a többi kutyák rajta valamit azért, mert eléggé kekeckednek vele. Tehát én nem mondom azt, hogy nincs ezzel a kutyával probléma, de nincs akkora óriási probléma, szerintem, mint amekkorát a gazdája elképzel. Na gyertek most már ide, szerepeljetek! Mozart, Mordáj! Gyere ide, apám! Okos vagy. Itt van Teri, bemutatlak neki. Teri, ő Mordáj. Na gyertek. Na eldobom a pórász, aztán nézzük meg, hogy szabadon mit csinál a kutya. Terikém, szerepeljél, menjél. Mali bátor, ne legyél paraszt. Úgy. Érdeklődik is a kutyák iránt. És gyakorlatilag nem kell korrigálni se a viselkedését, mert önmagában ebben semmi kivetnivaló nincs. Teri, gyere ide, gyere, okos vagy. Le is teszem a pórázt. Ne zavarja, ne befolyásolja, okos vagy. Hold az nincs fönn, úgyhogy a hold az, na, hold az nincs fönn, most a hold állása az nem befolyásolja a viselkedését. Most már pórás sem, ha egyáltalán van ilyen. Gyertek ide! Mali bátor, eszedné vagy? Jó, hát amikor bevittük a kutyákhoz, illetve a kutyák közelébe pórázon be lett vezetve, ott sem mutatott semmiféle agresszivitást a kutya. Tehát itt valószínű, hogy a gazdája kommunikál rosszul ezzel a kutyával. Na. Hello? Hát na. Inkább a többieket kell egy kicsit lassítanom. Mordának tetszik a csaj. Hát ilyen ez. Na, tehát valószínűleg a kommunikáció van ott otthon a hiba. De nem, elhiszem különben a gazdájának, hogy ilyen történik, amikor kiviszi a utcára, és akkor ott próbál arcoskodni a kutya, és próbál agresszívan viselkedni. Hát ezt most így nem tudom megmondani, hogy akkor mi dominál a kutyába, és mi az, ami miatt ő így viselkedik. De majd ez is kiderül, mint minden.
Teri, gyere erre. Teri, gyere. Szevasz. Okos vagy. Jaj, de szuper vagy, mehetsz. Na, szóval egy szó, mint száz, benhagyjuk a falkába, hagyd szokja a csapatot, hagyj alkalmazkodjon a többiekhez, és hát, hogyha kell, akkor úgyis beavatkozunk, hogyha azt látjuk, vagy azt halljuk, hogy van valami kis csetepaté, de én úgy gondolom, hogy ezzel a kutyával itt a napközibe nagyon nagy problémák nem lesznek, de hát ugye az élőlényeknél bármi változás, bármi történhet, és akkor az emberi számítás az nem fog differálni, de hát reméljük, hogy semmi gond nem lesz vele, most teljesen normálisan viselkedik.